terveztük, megnyílt a kormányablak. Országosan 240 kormányablakot nyitottunk évvégéig, és még egy 30-35-öt nyitunk majd 16-ban, illetve még vasútállomásokon az úgynevezett resti kormányablakok 17-ben is nyílhatnak adott esetben Európai Uniós forrásokból. Mi azt gondoljuk, hogy ennek ma már a lelke a ott dolgozók munkáján kívül az informatikai rendszer, azt kell fejleszteni. A közigazgatás operatív fejlesztési programban mint egy 70 milliárd forint van, ennek egy része informatikai fejlesztésre fordítható, és még gyorsabbá, hatékonyabbá lehet tenni a kormányokon a zajló munkát, különböző interfészekkel, de nem akarok ilyen informatikai nyelven beszélni, hanem egyszerűen az állampolgárok oldalában gyorsabb legyen, meg hatékonyabb legyen a munka, ez a feladat az elkövetkezendő időben ebben a ciklusban. Mik a tapasztalatok egyébként állampolgárok részéről vannak, gondolom azért figyelik a visszajelzéseket? Vannak önkéntes visszajelzések, azok kifejezetten jó képet mutatnak, de nyilván mindenki megelégedésére nem lehet tenni, vannak időnként panaszok, de elenyészőek. Azt gondoljuk, hogy ez egy jó megoldás volt a közigazgatás átszervezése során, mely szerint létrejött a területi közigazgatás, ami egy egységes, integrált szervezet, és ennek egy komoly eleme volt a kormányablak rendszer. A kormányablak rendszer pedig azt jelenti, hogy az irat utazzon, és ne az ügyfél menjen a különböző hatóságok között, és a fő cél pedig, hogy elsődleges ügyintézés is minél több folyjon a kormányablakoknál. Ebben az évben már 600 ügytípust intézünk a kormányablakok keretében. Sokat hallani a közigazgatás átalakításáról is, ez a jó államprogram, ennek ugye több eleme van. Így van. A közigazgatás átalakításában a fő kérdés az, hogy miként tudjuk a kormányhivatali rendszert egy olyan integrált rendszerré tenni, amely úgy segít az állampolgároknak, hogy adott esetben egy ügy benyújtását házon belül lehet intézni, tehát nem különböző szervezetekhez utazik az akta. Tehát ami kicsibe igaz a kormányablakra, nagyra a területi közigazgatásnál van. Ráadásul a járási hivatalok létrejöttével az állami feladatok még lejjebb kerültek az állampolgárok felé, és ezen közben képzünk ügysegédeket, egy 6000 főt kiképeztünk már, őket informatikai eszközökkel szereljük fel, és azon dolgozunk egyébként, hogy az ország minden területén a széles sávú internet által bárki számára elérhetővé váljon az informatikai rendszer, ügyfélkaput lehessen nyitni. Ehhez tartozik például az, hogy elektronikus kártyát lehet kiváltani már január 1-től ingyenesen, ami rajt van az úgynevezett TAJ számot tartalmazó kártya, akkor az adó, illetve hát a személyigazolvány. És hát jó néhány esetben ezeknek az igazgatási szolgáltatási díja, illetve illetéke az megszűnt, mint egy 25 féle ügyben, tehát mint egy 10 milliárd forintot hagytunk az állampolgárok zsebébe. Ha így nézzük, ez lentinek, mint egy két éves költségvetése. Tehát vesz érzést, hogy az önkormányzatok szárnyait egy kicsit megcsonkították, azzal, hogy a járás több feladatot kap. Most itt, ha jól tudom, van egy olyan kormányrendelet, hogy például az építéshatóság vagy az anyakönyvvezetés átkerül az önkormányzatoktól a járáshoz. Nincs ilyen, és nincs is szó mostanában erről. Felmerült egyikről sem. Tehát, jelenleg nincs ilyen kormány, sem határozat, sem pedig kormányrendelet. Ezt egyébként is törvénybe kell szabályozni, tehát nincs ilyen az önkormányzatok. Az önkormányzatok úgy érezték, hogy azzal, hogy a váraikat úgymond annektálta egy más államigazgatási szerv, mondjuk a KLIK, vagy a Szociális és Gyermekvédelmi Hatószervezet, hogy ezzel kevesebb lett. Ehelyett most bejött egy másik feladat, és most már érzik és fogják is ezt a feladatot, hogy fejlesztési önkormányzatok lesznek. És a másik, amiről beszéltem, hogy a társadalmi szolidaritás egy fontos, hogy az elesettekről meggondoskodni kell az állam. Az alanyjogon járó állami szociális támogatásokat vette még át. Ezek ugye nem mérlegelés körébe esnek. Helyben minden, ami a helyieket érinti, itt maradt. A helyi adótól kezdve, a helyi szociális rendszerig, a helyi ügyekig. Ez azt jelenti, hogy nem kell állami feladatot ellátni, sok esetben egyébként én voltam polgármester, az állami feladatot úgy láttuk el, hogy nem volt hozzá finanszírozás. Helyi bevételekből kellett fordítani állami feladatokra. Szerintem megbékélés van ebben az ügyben, és ma már nincs vita az új közigazgatási rendszeren, tehát hogy kormányhivatal járás, kirendeltség, ügysegéd, ez nincs a politikai viták keresztüzében, és azt gondolom, hogy az önkormányzati rendszer is
megnyugodni látszik az új feladatokra való felkészüléssel, hiszen jó néhány ezer milliárd forint kerül kiírásra 2017 júniusáig, amire lehet pályázni, sok esetben a kicsiket is támogatva azzal, hogy nincs önerő vagy minimális önerővel, tehát tudnak helyi fejlesztéseket a polgárok érdekében.